Sziasztok, én Zombie Killer vagyok, ez pedig a Starbound nevezetű játék, és kezdjünk is egy új karaktert, ugyanis a régi valami csoda volt, hogy kitörlődtek. Hát nem is tudom, ez a Navokát ez eddig nem volt, csináljunk egy ilyet. Az jól nézett ki. Jó fiú. Nincs szeme. Ez jó lesz, kell csak csinálni neki valami szemet. Csinálnak egy... az jó, ez jó. Ilyen legyen a kiállása, ilyen egyenes kiúzott. Gatya így jó. Póló. Legyen ilyen izompólónk, ez jó lesz. És akkor színe legyen. Ami élénk, jó kis színű. Mondjuk egy vörös. És akkor gatyánk is legyen vörös. Úgy. Válthatunk zöldek, és a hajunk... ilyen jó kis hajak vannak itt. Ez nagyon jól nézett ki. Ez jó haj lesz. Köszönöm. Normál. Tropskos. Jó. És akkor nevünk legyen. Zombie Killer, és akkor oké. Kezdjük is el a játékot. Rengeteg update volt, azt tudom, mióta én nem játszottam. És most lehet, hogy ki is vagy a videó miatt. A webset már pirosan írja ki. Nem, és jó. Oké. Ennek ilyen jó hajója van. Hogy javították ezt? Hogy javították ezt a játékot, és most akkor hogy csinálok? Jó, meg kell várnom. Repair sheet. Oké. Oké, köszönjük, Teló. Van két pisztolyunk. És for. Nem tudtam, hogy van két pisztolyunk. Ez nem kell valami ammo. Tehát ehhez nem kell warp. Ez nem kell. Jó, ez nekem tetszik. Ez kis növény. És ez nem lehet szedni. Ja, hogy van valahol biztos amúgy. Ezek... Lemerült a pisz... Ja, hogy az hogy ezzel az energiánkkal lövünk. Meg fog ölni egy ilyen kis egyszerű lény. Tehát az energiánkkal lövünk. Ez nem olyan jó. Egy flare. Akkor
Q-val eldobjuk. Nem. Nem tudom, hogy most ezt Q-zóra csinálták. Veszek valamit, hát ha... Ó, gyógyítés. Aha. Ne is erős, hogy okliket nyomjuk, akkor ennek a erősebb fajtozatát lődik ki. És elvileg... Hogy kell, nem tudom, hogy kell ezt irányítani, esküszöm. Jump. Manipulátor R. Oké, accept R. Ó! Elvileg 20 pixel kell elérnünk, amit el is írtunk. Ó, de jó, mutatja az életet, meg az éjséget. Azok ahalok lehetnek. Értem. És igen, meg kéne kapálni. Tehát jó lett ez a játék, mert ilyen is lehet halni. És én egy olyat... Meg is ölök. Akkor egy egyet is. Ugyan ezt. Most beszélünk. Ó, nem is tudom, most adnak fegyvert ottan kezdésnél. Ezt meg kéne enni. Inventoryból kiszedni potato. Meg kéne sütni. Tudom. Milyen jó kis hangja van. És hamarabb kiszedi a dolgokat. Learn to craft gunpowder. Megtanultunk izét csinálni. Puskaport, ami szerintem majd kell valamihez. De nem a fegyverekhez hiszem. És a fegyverekhez, nem az ammóhoz, hiszen az ammó az energiámra mondtam. Most nem érzi, hogy éhes vagyok-e. Altal, azt hiszem régen jelezte az altal. Szemet kiszedünk. És akkor szerintem vissza is mehetünk a hajóra. Jó, nem érdekes. Ebből távolod. 20-kor. De van 20 pointom, nem? Ó. Elromlott a hajónk, tehát. Lerakjuk ezt, meg ezt, mert ez nem kell. Ezzel sem tudunk sok mindent csinálni. Viszont a fából szívetivel igen tudunk craftolni egy campfire-t, ami kéne is. Meg wooden planks-et, ami még hogy kéne. Mennyi kell egy workbenchhez? Jó, hogy még crafting table 35 kell. Jó. Ugye itt fogok élni, megsütöm a krumplimat. Nem tudom megsütni, akkor mit tudok vele csinálni? Nem megedni, nem tudom. Ja.
Értem. Mégiscsak nem tudom. Hát... Igen, gyógyít most. Ennyi életet vissza és ennyi. Yes. Amit tudok, az, hogy nem szabad este kimaradni, mert jönnek még csúnya dolgok. Például egy ilyen. Jaj! Jó. Rizs! Egy fát kéne vágni. De miért nem raktam oda egy fákját? Mondjuk. Jó, de még elismertek. Right, ez pedig, ez olyan, mint egy cowboy puska. Nézzük, mennyit nincs. 20, ennek pedig 27, nem sokkal több, de... Azért megközelített ez is jó. Nem tudok kiszedni, viszont fát még kéne már. És ezt a nem tudom mit. A rizst is meg lehet enni. Tehát ez egy elég jó, így kezdett, úgy gondolom. Nem rossz, nem rossz. Szerintem mégis én is ügyletes víznek. Sziasztok!